Valahol a mese úgy kezdődött, őseink ezen a területen telepedtek meg, mivel az utasító egy olyan környezetet biztosított az itt élő embereknek, ami úgymond egyedülálló volt. A ludasító az egy természetvédelmi terület, és elsősorban az élővilágáról, a madárvilágáról híres. A környékbeli falvak, Királyhalom, Nosza, Hajdújárás, Ludas, Palicsot is ide szoktuk sorolni, úgy működik szerintünk, mint egy kis régió. Foglalkozunk jószágtenyésztéssel, szőlészettel, borászattal, termelünk a meccseresznyétől kezdve a téli almáig, mindent. Mi nem csak pusztán a kultúra, a hagyomány megőrzését tűztük ki célul, hanem az emberi kapcsolatoknak az őrzését is. Gyerekeink ezt megtanulják, lássák, hogy apáik, nagyapáik, dédapáik hogyan éltek, mivel dolgoztak, miként dolgoztak. Itt vagyok otthon. Itt minden arcod ismerek, mindenki engem ismer. És azért nagyon jó a sajátjaim között élni. És hát maga ez a környezet, ez a térség, ez olyan tartalommal tölti ki a mindennapjainkat, hogy nem igazán kívánkozunk el ebből a környékből. Ez egy ásott kút, amit most csinálunk. Ezt az őseink kitapasztalták, hogy ha kiássák a gödröt, előre készítenek, és akkor téglával elsőbb csinálnak deszkából, egy alapot, amire rárakják a téglát. Téglát, uraim! Mert főmondok. A téglát körbe rakják futóba, lapjára, akkor sarkainál, ami kimaradnak, oda tesznek mohát egy másfél méter magasságig, lesülyeztik a földbe, a vízbe. A víz, hogy jön a lukba bele, hozza a homokot, és az a súly lassan süllyed le. Addig még szedjük. Mikor megállunk, megáll a víz összefolyás, a homoknak a folyása megállapul. Ezt az utókornak akarjuk, hogy lássák, mert itt az idős kút fúrók, akik ezt fúrták, ezek már nincsenek, ezek az emberek. Úgyhogy nem lehet találni embert, aki ilyesmit lefoglalkozik, és azért akarunk az utókornak csinálni, hogy lássák, hogy ezt hogy csinálták az őseink. Én is apámmal gyerekkoromban csináltam egyet. Ő csinálta, én még segítkeztem a téglát adogatni, úgy, mint most az unokám. A mestert addig nem engedjük ki, még nem fakaszt vizet. 1953-ban kerültünk Királyhalmára. Beértük az állomásig, és akkor láttuk, hogy az állomáson kiírva, hogy Krájev Brég, mert akkor még magyarul nem lehetett kiírni. Ugye a régi Jugoszláviában történt. Kerestük a falut, de a faluból még semmi nem volt. A sarkon, az állomással szembe volt egy kocsma, és egészen végig két vagy három házat lehetett az utcából látni. Áram nem volt a faluban, homok amennyit akar. A legjobb az volt, hogyha mezítláb mentünk, de azt meg nem lehetett, ugye, mert annyira égetett a homok, hogy mezítláb se lehetett menni. Az első szőlővidék az 1880-as években történik, ez az első telepítések. Azelőtt ez a puszta, ez a homokpuszta igazából ilyen királydinnyi és vadzabos terület volt, halmos, ezért is a halom név, ugye, hogy Királyhalom, ugye halmos vidék volt, mert a homok ide-oda telepedett, ahogyan az erős szél fújta, és akkor elkezdték betelepíteni ugye a szőlőt, ami nagyon megfogta a homokot, illetve az akácfákat. Ma az emberek nagyon el vannak foglalva, különösen az idén. Nem lesz termés, ugye megfagyott minden gyümölcs, és alig lát embert az utcán. Nem azért, hogy meleg van, hanem azért, hogy mindenki behúzódik, és ha csak teheti hajnalba és este, megy, és amit ki tud a földből ugye venni, azt csinálja. A Királyhalom egyik régi háza előtt állunk, a Tolnai tanyában, Tolnai János a nagyapám, aki az első szőlőtelepítőkkel jött erre a vidékre, a Szeged környékéről jöttek le szőlőt, illetve gyümölcsfát telepíteni. Itt ezen a képen látható is, hogy kik azok, akik először a szőlővidéket meghonosították. A tanya nagyon régi,
ott a század elején, a 900-as évek elején épült, mint gazdasági épület. És akkor épült néhány ilyen régi objektum itt Királyhalmon. Királyhalom azelőtt, mint Rózsa Major volt ismeretes. A tanyával szemben helyezkedő épület arról nevezetes, hogy Rózsa Sándor járt itt, a híres betyár. És érdekes, hogy ezen a vidéken sokszor megjelent, de igazából történetek róla nincsenek. A férjem megírta Királyhalma történetét. Az azt jelenti, hogy a 13-as bakterház, ahogy nevezték ezt a mi állomásunkat, még most is megvan. Amikor Ferenc József itt járt, részt vett az iskola megnyitóján, Királyhalma erre nagyon büszke volt, mert a nevét is tulajdonképpen azért kapta, mert egy emelvényt készítettek homokból, ahova a király fölment, hogy lássa a tömeget, és valószínűleg, hogy a név innen ered, hogy Királyhalom. Összefogtak a falu, hogy úgy mondjam, okos emberei sokan, és úgy gondolták, hogy ők ezt a falut fölvirágoztatják. Sikerült is ezek szerint, mert azért a környékben ez az egyike azoknak a falu. Én nem akarom azt mondani, hogy a legfejlettebb, mert nem lehet legfejlettebb, mert messzebb esünk a várostól, de hát él a falu, és ez nagyon sokat jelent, ugye, hogy van kórus, a gyerekkórus, van énekkar, van felnőtt kar, a művelődési egyesület működik. Tudnia kell, hogy minden megmozdulás, minden létesítmény, legyen az fogászat, legyen az egészségház, legyen az iskola, mindenhez Királyhalma polgárai hozzájárultak. Kultúra egyesületre is. Tehát mindenre összefog a falu. A közösségről, mint közösségről annyit tudok mondani, hogy nagyon összetartó. Alig van teendőm, ami a közösség vezetését illeti. Amióta itt vagyok, gondom nem volt, vagy ha volt, akkor közösen megoldottuk. 2 éve volt új mise itt a községben, és abban az évben, 2010-ben a templomot, mondhatom azt, hogy a kereszttől az alapokig megújítottuk, de nem csak a templomot, hanem a kerítést, valami 180 méter kerítést is önkéntes munkával elvégezték az emberek összefogással, és a többi munkát pedig azt még mesterekkel dolgoztattuk ki, de a plébániát is rendbe hoztuk. Szeretném még megemlíteni, hogy a falunk egyik kiemelt eseményen most volt nemrégiben, június 4-én, trianoni emléknap, a Nemzeti Összetartozás napján a Nemzeti Tanács bennünket választott ki, és nekünk osztotta ki, hogy a Délvidék nevében ültessük el ezt az almafát. Mi ezt mondjam úgy, hogy ünnepélyes keletek között elültettük, nagyon szépen őrizzük, és az almák is nőnek rajta, és hiszem, hogy emlékeztetni fog bennünket erre a szép napra. Királyhalmán lakom, és csinálom a rétest, sütöm, és most azt fogom csinálni. És én ennek 50 deka hájat, 3 szoli darával, 80 deka lisztet, és a hájba körülbelül 5-10 deka lisztet belegyúrok. A többi lisztbe pedig ecet és gyenge sós vízzel tésztát gyúrok, csinálok. Finom tésztát, hólyagos legyen, és akkor aztán azt pihenném, hagyom.
összehajtogatom, csak megvan az is, hogy hogy kell hajtogatni. Most mikor elnyújtom, akkor így összehajtom, még egyszer. És akkor azon hosszúkás lesz. Akkor egy fél óráig úgy marad, és utána aztán háromszor még úgy környújtani el. És akkor utána így lehet csinálni, mint ahogy most én csinálom. Ezt egészen jó vékonyra el kell nyújtani, mert másképp akkor nem olyan finom. Na most már belerakom, beletöltöm a diót. Dióba szoktam tenni marolát, mikor van, mikor nincs, akkor csak úgy van a dió. És majd a mákosat csinálom. Ebbe is szoktam citromhéjat tenni, hogyha többet csinálok, de így nem volt érdemes egy citromot elhasználni neki. Így mazsola van benne, még vaníliás cukor. Jó, meg kell nyomkodni, hogy... Lisztet leszoktam vala söpörni, mert akkor aztán, ha tolás tojásra megkenem a tetejét, akkor nem olyan szép fényes. Itt is meg kell kenni tojásra, hogy összeragadjon. És akkor lehet tőteni almával, túróval, és mákkal, dióval, tökkel, mindennel lehet így tőteni, meggyel. Most én diósat csinálok, mákossat, meggyeset és almásat. Így az idősebb ember volt az, ottan tanultam én eztet. De én úgy tudom, hogy nem is csinál senki más itten, csak én. Nem tudok, hogy más csinálna valaki. Most majd, mikor eszete kész lesz, akkor megkenjem a tetejét tojásra, és akkor be a Kati eredjes csak kapcsolt be a leerdét. És akkor, mikor kisül, akkor kirakom így, hogy hűljön egy kicsit. És hát föl lehet szeletőni, és lehet cukorozni. Mert ennek a tésztájában nincsen cukor. Már többnek mondtam, hogy tanulják, még fiatalok. Mert hogyha én nem csinálom, akkor nem isznek ilyen rétest. Tehát aztán, amikor főfalaszták teljesen fölig, akkor alulról beöntötték ilyen nagy darab kavicsok a sóderra, hogy alulról a homok ne tudjon bejönni a kútba. Alulról, hogy szedjük kifelé a homokot belőlük, alulról kapálunk minél kicsikét, aztán, amikor beleír már vízbe, akkor az a fosóhomok, úgy mondjuk mink, hogy fosóhomok, az szépen megy össze közepére, víze együtt. És akkor szedjük kifelé, és az szépen süllyed. Lefelé csak vigyázni, hogy ne üljön el valamelyik oldalára. Azért nem csinálom még mindjárt 3 méter hosszút, hogy nehogy eldüljön, mert akkor nem tudjuk megmenteni, ha eldül. Akkor így most megcsinálunk 1,5 métert, akkor elsüllyesszük. Aztán megint főfalazunk 1,5 métert, és így akarunk lemenni 7 méterig, ha sikerül. Mert 7 méterig van homok. Igazán gibó. Csak ezt még senki nem csinálta meg. Mi is a Művöldés Egyesületnek a célja? Az, hogy értékeket mentsen meg a múltból, és vigye végig ugye, a mai változó világban, amikor más hatások is érik. Hogy ma tudjuk mi az, hogy érték, és mi felé kellene tartunk. Lehet, mi újíthatunk mi sok mindenben, de azért az igazi értékeket azt őrizzük meg. A Petőfi Sándor Egyesületnek már 10-alahány éve néhány állandó szakcsoportja van. Egyik legrégibb szakcsoport a Párlandó Női Kar és a Wiener Régész Gyermekkar. Az utóbbi években nagyon erős a néptánccsoport, a Pitypang néptánccsoport, és nagyon-nagyon sikeres és számos a Rhythmical Dance modern tánccsoport.
de vannak is színjátszóink is, és megalakult egy irodalmi szakcsoport is. Az Egyesület általában az általános iskola diákjait öleli fel, de örömmel tudom mondani, hogy nem csak a Királyhalomnak tagok most már, hanem nagyon sokan, és sokszor jönnek most már másik településekről, és így Hajdújárásról, Kispiacról, vannak palicsiek és forgasiek is itt a csoportunkban. Úgyhogy ezt gondolom, hogy az eredményes munkának köszönhetjük. A gondunk az, hogy a felnőtt női kar igazából kiöregszik, és a szerencsénk az, hogy 97-ben megalakult egy Vinnel Régis névvel, egy királyhalmi gyermekkar, akik hát most így felcseperedtek már, és tudnak szépen énekelni. Most az utóbbi hónapban egy olyan csoda történik Királyhalmán, hogy megjelent egy gyermekcsoport, akikkel elkezdtem most foglalkozni. Tehát ez most nem én invitáltam őket, hanem ők kerestek meg engem, ami nagyon szép nekem. Úgyhogy mi lesz belőlük, az majd elválik. Tehát ők aztán nagyon aranyosak, és mindjárt a Kodály módszerrel, mindjárt a térbeni dallam leírással foglalkozunk, mindjárt szolmizálunk, több szólamban próbálunk. Úgyhogy ez nagyon szép és dicső, és mindenkit nagyon-nagyon dicsérek. A másik hagyományőrző csoportunk a Népi Tánc, aki most már 4 éve együtt táncol, és nagyon szép sikereket ér el. Tavaly 3. helyen voltak a Becsei Gőke Táncon, az idén már 2. helyezést kaptak, és hát úgy számoljuk, hogy jövőre már majd elsők is lesznek, ugye ezt most én, mint elnök, így elhamarkodom. Nagyon szeretem a gyerekeket, tehát mindegy, hogy ők táncolnak vagy énekelnek, az a fontos, hogy ők szépen dolgozzanak és következetesen. Szakképzett zenetanár vagyok, a Budapesti Liszt Ferenc Zeneakadémián végeztem régen, és megtanítottak engem arra, hogy a becsületes munkával lehet csak szép eredményt elérni, és én ezt megkövetelem. Nagyon sokan nem értik meg ezt a kis településen, hogy miért kellene így lennie, de végül is, amikor felcsendülnek a szép harmóniák, akkor megértik, hogy azért ezt megérte. Megvan a kút ágas, és egy gémme, egy ustorfának hívják azt, amivel húzzuk, amire vödröt tesszük. Nem volt hűtőszekrényünk annak idején, és akkor a dinnyét, ha megmaradt leves, akármi, azt vödörbe tettük, beletettük, leeresztettük szépen egész a víz színig, és akkor az volt a hűtőszekrény és dinnye, akármi, az legjobb volt, mert az olyan 11 fokos. Körülbelül az a kútvíz, ami van ez az ásott kútban. Mindenre, mosásra, mindenre ezt használjuk, ezt a vizet. Az első vödör víz, gyerekek! Kis kút, kerekes kút van az udvarban, de szép barna kislány van a szomszédunkban.
Csalt fel a szemeimet, rá sem merem vedni. Fiatal az édesanyja, azt is kell szeretni. Szép asszonynak kurizálok, de kurizálok, de kurizálok. Szép a rózsám, nincs hibája, csak egy kicsit üvegű sajára. Ne csodálja, a hibája van nékünk, én vagyok a szereti a szívén. Szép a rózsám, nincs hibája, csak egy kicsit üvegű sajára. Van három kislányunoka, meg egy kisfiú, amik az utókornak azok is viszik tovább majd talán, amit mind görögődünk az elődeimtől.